Ugye nem fog bejönni senki. Néha... What the fuck? Szenvedj! Néha nézem. What the fuck? Eddig még soha nem voltam. Jó napot! Jó napot! Jó napot! Állj már még! Szembe exit 9. Nem, be bemenni, nem. Be lehet menni, nem. Be lehet menni, nem. Jó. Első szint teljesítve. Na, tudom is ugyanaz jön. Ugye? Visszavonom. Fej nélküli lovas. És a fej nélkülinek... Fúj, geci. Szemöldök. Hoppla. Ezeket a muséreknek a hajam bíhi. Következően meg Gelt nőnek az egész teste. Nem megjavult. Csak kicsit kifehérdett. Ennyi? Te hülye vagy? Te bolond. Hallom, hogy léped. Ó, megjavult. Kicsit magasabb lett, nem? De most mi van? És hova megy? Nézzem csak. Megállt. Jó van. Szenvedj, neked. Jaj, ezt ismerem. Ó, keci. Ki meg ez így egy volt, hogy... Most oké, ez rendben van. Meg kell figyelni a furaságot. Ha furaság van, akkor vissza kell fordulni. Vagyis ha izé van belőle. Nagyon is. Nincsen furaság. Ugyanazok a táblák. Szerintem ugyanazok a táblák. Exit 67. Ugyanaz minden. Nem, te nem itt volt, te ott voltál. Hát az előző körben mindegy. Ezt jól csináltam. Nem jön a négy, jön. Ugyanaz minden? Ugyanaz minden, jó van. Kifordulunk vissza. Véres volt, hogy néninek a feje. Hey, nem még. Ki? Üres lett is minden. Mint ezek kisebbek, vagyis nagyobbak is, igen kisebbek. Hogy rendes vagy. Látod, itt volt az előbb. Ne látod, bebuktatték egy szót. Akkor ez most jól van minden. Oké, ezt a történet még. Csík, megint megmondták ezek a szarok. Neked van valami bajod? Hogyan le?
Egyre jó. Most az hogy jó? És 3 ajtó van? És ez így jó? Ha nem jó, akkor akkor visszamegyünk az 1-es szintre. Ha jól tudom. Anyádjuk annak a büdös szartrak be. Tossa a szintet. Itt meg nincs Akkor visszaforduljak? Jó, én visszafordulok. Nem Banti. Yeah. Azt hittem már nem jön. Ott minden rendben volt, megyek tovább. Fírek. Kurva szájú nő személy. Hát pitány, nem hiszem el. Nézd, akkor piros ruha van. Ez már picit törte volt. Yeah. Ez minden tiszta. Jó tudom. Nem, a képek azok itt kell lennie. Na, csavarjunk csak egyet. Mindent meg kell figyelnünk. Ha rátadok a vízéről, amit rosszul látod? Akkor azt jól csináltam. Ez a jó. Remélem ez a jó. Nem ez a jó, mert ezen nincsen jó, csak visszafordulunk. Ha 3-as lesz, akkor profi vagyok már. Nézzük a 3-as. Anyádnak a legtöbb ája. Oké, ez már easy. És meddig kell elvinni? Tinte kemény vagyok. Exit 4. De eddig minden normálisnak tűnik. Exit 8. Félek megint. Jumpscare ez. Szerintem itt minden tökéletes. Itt mi van sötét? És jó. De mi már büdös vagyok. Arra pillanatot odat. Csára, nőszem még. Itt mindent a felvartás. Nem tökéletes is semmi, úgyhogy megyünk vissza. És nem jössz ki onnan, mert rád küldöm a szenét. Kirázott a hitet, az vagy? Ó, de beszartam. Minél én? 6-os, meddig kell vinnünk? Jó világos van. Aha, vissza is fordulunk. Hát én meg ilyen profi dempet, mint én, soha nem láttál. Azért mentem vissza, mert fordítva volt a kép. Ilyen kis ferdén volt. És ott a 7-es! Süte! Én meg ennyi rosszat még nem láttam, de fosok, hogy abból kijön valami. Akkor megyek vissza. És nézzük a rekordomat, ez mennyi lesz. 20-ig felveszem, 20 percig, az már 10 percen van még. Addig nézzük, hogy ki bírom vinni.
itt minden normálisnak tűnik. Nem szeretnék lerontani a szintemen. Mint ez egy kicsit kisebb lenne, nem? Majd meglássuk. Ezért meg szok lenni. Ha visszamegyünk a 7-esre, kiindítom azt a dobozt. És előről mindent? Te most viccelsz velem? Arra egy kis kurva, hogy bauszkáj, büdös kurva. Akkor jól tudtam. Mindjárt meg kész fordulni. Kellett menni? Nem. Na, tudod, ez egy kicsit nagyobb. Jó. Ennek a résznek eddig ennyi, majd a következő videóban megcsinálom. Nem tudom, 10-ig megpróbálom a következő videóba. Megint rosszul csináltam, jó. Nem tudom mit, de jó. Ez már biztos, hogy rossz. Míg egyet megcsinálom, amíg meg nem hallok, addig csinálom. Oké, egyes. Jó! Jó, én vissza is fordulok, bocsánat. Oké. Nem jó, mert ott felírt, hogy nem ugyanaz. 8 exit. Az meg valamit, nem tudom, fehér volt. Nézzük, jól csináltam. Jó, hát. Oké, azt is kell nézni, hogy hiányoztak a képek. Eddig minden normálisra tűnik. Oké. Szenvedj, még a éjszak. Nem jó, na császtok. Én Mr. Pix voltam, Csumi, meg YouTube-ra amúgy. Előbb még elnézek ide. Itt minden rendben, amúgy, remélem tudom.